Sziasztok! Úton vagyok Petihez. Van egy autója, amit ki akar hozni hozzám. Ezt egy kicsit össze kell rakni, hogy trélerezhető legyen. Ezért most meglátogatom, aztán megnézzük, hogy mit tudunk tenni. Mi ez, Peti? Mi? Hát ez itt. Mi? Ez. Itt az autó, amiért jöttünk. Mióta áll ez? 11 után. 11-ben még meg, 12. Délelőtt? Igen. Már majdnem 12 órája áll. Nem, már majdnem 14 óra áll. De jó Isten, az meg. Ilyenek ezek az autók. Ezek nem ilyenek. Ezeket ilyenné tesszük. Figyelj. Én használom az enyémet becsületesen. Tessék? Én használom az enyémet becsületesen. Mondjuk itt nincs a mennyezet, hogy rátszakadjon. Szerencsét nincs. Jó, tehát... Na és megérkezett az autó, lehet neki állni majd lassan. Nem kevés dolgot kell majd helyre rakjunk, megcsinálni. De reméljük lesz belőle valami. Vannak, akik jól ismerik ezt. Illetve ezt a hátsó ablakot. Egyszerű beszerezni mostanában. Itt még olyan ötlet merült fel, hogy legyen egy elektromos kormányrásegítő. Majd azt kell még megálmodni. Esetleg ha van valami kontaktotok, akkor nyugodtan leírhatjátok. A vezérlőnek itt jönnek be a vezetékek. Itt a vezérlő. Ezt valahova ide rakjuk be, és akkor a sofőr oldalról majd, ha bármi van vele, ki lehet húzni szépen. Ezt itt esztétikusan meg kell csinálni, rá van hagyva egy kis vezeték, hogy ha bármi van, akkor lehessen mozgatni. Tehát még itt a belsőt is azért még itt össze kell majd rakni. Na most az a lényeg, hogy ezt az autót beindítsuk elsősorban. Beindítás. Aztán mikor beindult, utána kiszedjük a motort. Itt különböző alkatrészeket, meg igazából az egész motort azt fényezzük. Fényezése. Közben itt ilyen futómű alkatrészeket, kormánymű, bölcső, lengőkarok, ezeket is helyre tesszük, nincs rossz állapotban, viszont lehet az is kap egy fényezést. Illetve itt még kérdéses, hogy milyen gevinde lesz alatta. Mikor ezek megvannak, igazából féket kéne megcsinálni, fékrendszert, mert semmi nincs benne. Ahogy ez megvan, vissza fogjuk rakni a motort. Így már körülötte minden meg lesz, meg maga a motor is egységes kinézettel fog rendelkezni. Utána ehhez megcsináljuk az üzemanyagrendszert. Bár ezt már lehet, hogy itt a motor kiszedése után elkezdjük, mert egyszerűbb lesz hozzáférni a dolgokhoz, közben ez a félsztóval nem nagyon akar fogni. Utána foglalkozunk ilyen zárhíddal, meg ilyenekkel, de az már részletkérdés. Elsősorban ezt a motorteret akarjuk rendbe rakni, meg a hozzátartozó salangokat, hogy tökéletes állapotban nézzen ki. Most ugye ilyen állapotban van a motortér. Igazából maga a motor van bent, illetve a váltó, féltengelyek.
Hűtő. Ez valószínű cserés lesz. A kiegyenlítő tartályon gondolkozunk, hogy mi hogy legyen, hogy a hűtőn legyen rajta, vagy illetve külön. Ugye az üzemanyagrendszert kell még majd kitalálni, hogy itt hogy állunk fel vele, hogy esztétikus legyen. Ha szeretnéd látni majd a folytatást, nyugodtan iratkozz fel. Valószínű lesznek live-ok is itt a készülési folyamatban, de elsősorban videók fognak készülni, hogy megmaradjon minden az utókornak is, hogy milyen jó egy 2-es Wolf VR6.